Jó napot kívánok, kit tisztelhetünk önben? Jakabcsi Márkó vagyok. Márkó, hallom, te újabban bűvészkedsz. Hát kitől láttál te ilyet? Ron Morrótól. És hol találkoztál vele? Láttam a tehetségét egy italklubba, és az volt, hogy megtanított pár varázslatot, ilyen trükköket, és én is kitaláltam egyet, és szeretnék önöknek mutatni egyet. Jaj, nagyon izgatottan várjuk. Oké? Kell egy lepedő. Mint látják, van itt 1, 2, 3, 4, 5, 6 kocsi, mert én 6 éves vagyok. És ezt a leplédet, terítőt ráterítjük, és ezt mondjuk abrakadabra, tűnjál kocsi, abrakadabra, tűnjál kocsi, abrakadabra, tűnjál kocsi, abrakadabra, tűnjál kocsi. És bum! Még mindig ott van. Akkor semmi baj. Ezt Szerintem a másik varázslatot kellene, nem? Talán... Manikula, mini, mani, minikula, mani, tűnjál kocsi, tűnjál kocsi, mani. Jaj, de izgatott vagyok, jaj. Mani, kedves nézőink, nem tudom, ott lesznek az autók, de minden esetre nagyon-nagyon izgatottak vagyunk. A mester tanítványa becsukta a szemét, és így próbálja meg elvarázsolni az autókat. Már teljesen magán kívül van, türelmet kérünk, jaj, de izgatott vagyok. Jaj, most vajon mi lesz? Mi lesz? Nézzük, mi lesz. És mit ad Isten? Az autók kicsit nagyobbak lettek, bár megtalálható mindegyik. De nem kell elkeseredni. Mester úr, milyen újabb dolgai vannak még esetleg? Egy autót esetleg nem próbálna meg elvarázsolni? Úgy próbálok. Igen. Hogy egy autó nem tűnik el, akkor már kettőt, hogy egymásán többek. Jó, csak röviden, mert sajnos... Melyik autót akarják? Ő tökéletes lesz, uram. Legyen kedves, akkor tanítvány úr, azt a szép autót. Jó. Igen, azt is látom, a mester óvatosan betakarja a gyönyörű terítővel. Igen, jó, igen, nagyszerű. Jó, jaj, most nézzük, még megvan, úgy látom az autó. Mester úr, akkor legyen kedves, igen. Mani, toka, mani, A mester teljesen átéli, igen. Nagyon izgatott vagyok már. Igen. A tekintetét, ha láthatnám a művész úrnak ilyenkor, teljesen átéli. Jaj, nagyon izgatott vagyok már. Hányszor kell ezt a igen, jó. 12-ször. Jó, akkor már ez a 9. úgy számot. Jó, igen. Megvan. Jó. Figyeljenek, kedves nézőink, figyeljenek. A mester óvatosan fölemeli. És kisebb lett a kocsi! És nézzenek oda, kisebb lett az autó. Jól alszik. És a mester tanítványa nagyon boldog. Nagyon boldog. Köszönjük szépen önnek, és nagyon sok sikert kívánunk. Köszönöm szépen. Minden jót kívánunk a továbbiakban, viszontlátásra. Viszlát.